Sziasztok! Most egy komplett gépet fogok összeszerelni. Az első dolog, ezt a fedőlapot be kell tenni. Így. És most jöhet az alaplap. Beüzemelés előtt érdemes egy BIOS törlést csinálni. Ez kétféleképpen lehet. Vagy ki kell venni ezt az elemet pár percre, aztán visszarakni, vagy egy jumperrel. Az ezzel most ez be is van téve. Ezzel törli a BIOS-t, minden BIOS beállítást. Ezt én most már ki is veszem, mert nem kell. Így. És majd ide az alaplap. Itt látható, hogy itt vannak ilyen kiemelkedések. Hát itt nincs ide, én tettem be egy ilyen bigyót, de a többi helyen mindenhol van. Itt fog majd menni az alaplap. Itt kell majd rögzíteni. Először érdemes beszerelni a procit, rá a hűtőt, valamint a memóriákat. Most ezen látszik, hogy már van hűtőpaszta, valamint a hűtőn is itt van. Ez azért van így, mert ez a gép már egyszer össze volt rakva, csak hibás volt az alaplap, és benn volt a szervizbe, és most hozták vissza, úgyhogy mert alapból ez a hűtőpaszta a hűtőn volt gyárilag rákenve, és nem akartam most leszedni, hanem szerintem ez még így jó lesz. Az Asus ad a lapjaihoz egy ilyen, a legújabb lapjaihoz egy ilyen installation tool, egy ilyen, hogy megkönnyítse a behelyezést a processzornak. Ezt úgy kell használni, hogy ott van rajta az a kis háromszög. Ott van a procin is, az most ott felül van. Úgy kell áttenni, az a háromszög, egy kis jel az oda essen. Így. Na, meg is van. Hát én vettem kesztyűt is, de ez nem muszáj hozzá, csak lényeg, hogy úgy kell, van ott olyan kis pöckök. Rá kéne zoomolnom, mindegy. Ott van két kis pöcök, meg ott is van. És azt szépen megfogják a procitát, így kell benyomni, így lefele. Csak most, hogy be van pasztázva, nem volt könnyű, de megoldottam. És ugye van ott az a kis háromszög, az ott jó helyen van. Megfelelő helyen van. Itt a foglalat. Elveszem ezt a védőt. Így. Vagy ez egy kis kallantyú. Ezt le kell nyomni, kell húzni. Jobbra. Majd így van engedni. Így. És ott az a kis jel. És ez is háromszög, tehát az a sarka megy oda. Úgy látom, helyén van. Így. Látszik, hogy teljesen a helyére ment. Most ezt visszahajtom. És ezt ráhajtom. Ilyenkor elég erős elállást lehet érezni, de ez teljesen normális. Kell nyomni. Így. És szépen visszaakasztani. Ennyi.
Nem egy nagy művészet. És most jött a hűtő. Ja, igen, már elfelejtettem. Most jön rá a paszta, de ezen már van. Egyébként ilyen kis tubusba lehet szerezni. Rá kell nyomni, és akkor egy ilyen papírlap sarkával, mondjuk félbehajtott papírlap sarkával szépen ki lehet egyengetni, hogy egyenlően oszoljon szét a CPU felületén. De ez most ugye már itt megvan. És akkor most tényleg jön már a hűtő. Na, rajta is van. Ezt úgy kell, hogy ezeket itt bele kell nyomni. Mind a 4-et. Majd a nyíl irányába egy kis nyíl rajta. El kell fordítani. Előtte meg kell nézni, bizonyosodni róla, hogy jól benne van a helyén van jól. Ezt megemelem. Látszik az alján, az a 4 kis csatlakozó, hogy teljesen átment mind a 4. És ilyenkor csak el kell fordítani a nyíl irányába. Így ez megvan. Érdemes átlagosan csinálni, célszerű. Ez nem volt benne. Nem volt jó rányomva, de most jól van. Amúgy nem túl stabil ez a fajta rögzítés. A nehezebb hűtőkön már ilyen keret is van, meg rá kell szállni az alaplap hátuljára. Ezen nincs ilyen. Ez nem túl tartós az rögzítés, de ez van. Nem, most jött a memória. Ez ilyen 2 csatornás memória, ilyen set, kit, hogy nevezik, párba vannak. És ez, hogy működjön a dual channel, vagy ebbe a 2-be, vagy ebbe a 2-be kell állítani, nem egymás mellettibe, hanem így 2 egyforma színűbe színejellik. Ezt így ki, ezt is mehet is bele. Ott az a kis pöcök, az megy oda megfelelő helyre. Megvan. Következő. Ez is megvan, ez nem túl stabil ez a állvány, de ez is megteszi. Benne van? Most van benne. Jó, hát eddig ilyen így néz ki. És most jöhet a beszerelés. Na, meg is van. Ez 8 csavar tartja. Ott ilyen kis bütyök van. Ott. És ott. Arra figyelni kell, hogy ne húzzuk meg erősen ezeket a csavarokat, mert akkor megsérült az alaplap. És most jött a tápegység. Na, meg is van. Csak annyi, hogy itt 4 csavar tartja.
És most jöhet a bedugás, és először a CPU tápjának, ez 8 tűs, de ha nincs a tápon csak ilyen 4 tűs csatlakozó, általában ez is elég szokott lenni, csak akkor nem ajánlott feltuningolni a protit, mert akkor nem biztos, hogy elég tápba el tudja látni. Meg is van az egyik. És jöhet a hűtőnek a csatlakoztatása. De kicsit a hely. Látszódjon is. Meg is van. Jöhet ez. Megvan. És most jöhet a csatlakoztatása, mondjuk a USB-nek, valamint ezeknek. Először ez az elrapi audio résznek a csatlakoztatása, mikrofon meg felhallgató. Ez kettő van rázumolok. HD audio, meg egy AC94. Hát a HD audio a jobb, úgyhogy ezt fogom bedugni. Hiányzik egy tűje, tehát ez a rész, ahol hiányzik, az még felére. Megvan. Most csatlakoztattam ezt a kettőt. Most jött az USB. Ez a két USB. Ez nem az. Itt van. Ide kell dugni. Méghozzá így. Másik ugyanúgy. És ez így. Így néz a 2.0-ás USB. Hát az újabb gépházban már van 3-as USB előlapon, azt meg oda kellene bedugni, de ezzel nincs olyan. És most jön a reset gomb, merlemez, a power LED, valamint a bekapcsoló gombnak a bekötése itt a panelbe, lentre. Most itt van segítség, és rá van festve az ablakra is, hogy mi hova kell, ott csak nem nagyon látszik. Én is van hozzá, de ezt nem használom, hogy rárugni is a könnyebb.
Meg itt le is van jövök is a könyvébe, hogy mi hova megy. Látszik szépen, most szépen be fogok mindent a megfelelő helyre dugdosni. Na kész is van. Mondjuk az úgy könnyebb lenne, hogy elrádusni mindent, és akkor úgy beszerelni, csak azért csináltam így, hogy ha olyan áplapod van, amin nincsen hozzá ilyen, akkor így is meg lehet oldani. Ez alapján. Jó. És most már nincs más hátra. Csak beszereljem a merremezt, SSD-t, meg optikai meghajtót. Na, be is van szerelve. DVD olvasó. Meg a merlemez. És oda lentre meg megy az SSD. Igen. De az SSD ez 2,5 szól, viszont a rekesz, ami a házban van, az meg 3,5 szól. Tehát ez így nem megy bele, mert ez így beleesik. Úgyhogy az újabb házakban már van SSD-nek rekesz, 2 feles, de ebben még nincs. Úgyhogy más megoldás kell. Boltban lehet kapni, 500 forintért vettem. Egy ilyen toldórekesz, vagy nem tudom, minek hívják pontosan, és így már ez rászerelem, és akkor így már be fog menni a házba az SSD. Na kész is van. Annyi ez hírség hibája, hogy ez így lötyög rajta, de a célnak megfelel. És így már be tudom szerelni a házba. Na, be is van szerelve, SSD is. És már itten beludostam a többit, a tápkábel, USB segér, monitor, PS2-es billentyűzet, internetkábel, hangszóró. Adok rá áramot, egy feszkót. Világítos a LED, kap áramot. Ezeket nem dugtam be a alaplapot, nem csatlakoztattam, még lógja bele, mert először egy BIOS frissítést csinálok, majd csak utána fogom rákötni a többi dolgot. Most csak így állnak benne. Na, leállt. Na, jó van, csipog. Ez már jó jel. F1. Lámpa ez. Jó. Na, mindegyik se jobb. Belevilágít. És most következik a BIOS frissítés. Itt a BIOS-nak a verziója, jelenlegi. Ennél már van újabb is. Na most ezt úgy kell csinálni, hogy kell hozzá egy pendrive, zoomolj már. Jó, tehát egy pendrive, amit le kell formázni FAT32-re,
és úgy kell rámásolni a BIOS-nak a fájlát. Alapból zip-be töltöttem le, de úgy nem jó, hanem először ki kell tömöríteni, és úgy kell rámásolni a pendrive-ra. Úgy tűnik, hogy amúgy megy. Az a piros az azért ég, az a piros LED, mert nem tud bootolni. Úgy tudom, azt jelenti, mert most nincs rákötve, mert nem lemez meg semmi még. Célszerű az USB 2-esbe dugni, tehát a régebbi fajtában, ha van az ablapon, ezen van. Ez a felső lesz az. Így. Zoomolj már. Itt van. Easy Flash. Itt van. USB-ről fogok most frissíteni. És itt van már a pendrive-on. Itt van. 1602-es, ez a CAP fájl, ezután nem zip-be kell rátenni a pendrive-ra, hanem ki kell bontani, és így kapjuk meg ezt a CAP fájlt, tehát ez így jó. Beolvassuk, igen, yes. És itt van, rákérdez, hogy valóban frissítem-e a BIOS-t. Hát igen. És most a géphez nem szabad nyúlni. Csak mindjárt le fog merülni. Remélem kibírja a telefon. Na kész is van elvileg. Most újraindult. Elvileg most már ennyi volt, meg is van a frissítés, a BIOS frissítés. Na? Nézzük volna. Igen, most még akkor frissíti magát. Ilyenkor a géphez nem szabad nyúlni. Egyáltalán semmit. Na? Csippent egyet. Ott a friss BIOS, 1602-es, megvan, sikerült. Ennyi volt. F1, igen. És ott van a friss BIOS. Ennyi volt. És most kikapcsolom, áramtalanítom, majd rá csatlakoztatom a SSD-t, a melllemezt, meg a DVD olvasót. Na kész is van. Amit tudtam, kábelt elvezettem itt a gépház hátuljánál. Úgy most már nagyjából el vannak rendezve itt is a kábelek. Na, nézzük.
Úgy tűnik jó. Valamit telepít. Hát ennyi volt egy gép összerakás. Hát mondjuk a rendszer már fel volt telepítve korábban, úgyhogy ezt most nem kellett megcsinálni. Na, megy a gép primán, úgyhogy rá is tettem Windows 7-et, meg Windows 10-et dual bootba van rajta. És még pár dolgot kihagytam tegnapról. Ugyebár én nem tettem bele videókártyát, mert az integrált használom. Nekem az is elég. De egy másik videómban ott láthatjátok, hogy kell ezt betenni, behelyezni. A másik dolog a hűtés. Hát sok gépházban alapból van ventilátor, itt hátul, valami 2 is, meg valamelyiken van fent is, meg itt oldal, itt elől is. Ezen nincs, én nem. Szerintem felesleges. Erre nem az, hogy felesleges, csak én nem költök rá. Az sokkal költségkímélőbb módszer, hogyha levesz, ahogy most is van, ha meleg van a gépnek, leveszem a ház oldalát, és akkor így szellőzik. Egyébként így, hogy most tél van, nincs túl meleg itt a szobában, 17-18 fok van, mert a gázzal spórolok, úgyhogy így, ha rajta van a ház oldala, akkor bőven elég, tehát nem melegszik nagyon be a levegő. De ha lenne benne egy erősebb videókártya, akkor bizony már ilyenkor is le kellene szednem a ház oldalát, mert szerintem az akkor már nem bírná a táp elvezetni a levegőt, mert csak az viszik ki a táp. De így, hogy nincs külön videókártya, ami még melegíteni a házban a levegőt, így ilyenkor, ha nincs kánikula, akkor ráteszem a ház oldalát, akkor sem melegszik nagyon be a levegő. Itt is van a dual boot, ki tudom választani, hogy melyik rendszer induljon el, és nézzük a boot időt, Windows 7 először. Ennyi. És most a Windows 10 boot ideje. Meg is van. Mindezt úgy, hogy ez a Fast Start, nem tudom, hogy mondják magyarul, hogy nekem angol nyelvű a Windowson, ez a gyors indítás, ez a hibrid indítás, hogy mi ez ki van kapcsolva. Hát ennyi lett volna a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!